Jó reggelt! Gyomri üres, szóval csinálni kéne egy kis gofrit. Na, sziasztok srácok, ez itt Dezsi konyhája, és összerítjentünk valamit. Azt mondja, hogy kell 3 tojás. Mindjárt jövök. 3 tojás. Ezt nem így kell. Ezt úgy, mint a profi. Kell 3 tojás. 3 tojás. Azt mondja, 120 g cukor. Az hol a gecimben van a cukor? Na de én most honnan fogom tudni, mennyi 120 gram? 100. Cukor. Inkább fagyit csináltam volna. Nem létezik, megtaláltam. Nem tudtam volna. Vanílium sugar. Csipet sav. Egy csipet sav. 100 g puha. Ezek a grammok Istenem. Hát de bazd meg! Most ilyen vaj kell, vagy ilyen vaj kell? Melyik a puha? Ez a mandarin kell? 70% zsír tartalma. Az egész, ez zsír. Most ilyet tegyek bele? Egy vasüteménybe vagy miért? Tudja get! Csapó 2, ilyen vajat használtam. Sima vajat, amit tensz a kenyérre. 120 g cukor. Nem tudom, mennyi nincs mérem. Amennyi volt a minden. 100 g puha volt. Eleve nincs cukor. Meg kell mikroszkóp. 400 g. Jó, sok genyau. Lisztbű miért van 8 féle? Buzadara. Ha már finom liszt, akkor csak finom. Csak a finom kell. Nem? Ez nem így fog. Ez kell a duplikát. Elvonöz. Lisztgenyau. Meg fa. Ez nagyon fura liszt. Csapó 3. Itt a liszt. Nem tudom mennyi. 1 kilót meg belöntöttem majdnem a felét, 400. Egyszer vagyok a konyhában. Nem leszakad a szekrény. Na szóval megcsinálom a szekrényt. Egy csomag sütőjük volt. Az előbb láttam a sütő éjeszteni. Hát ez fix nem az éjeszteni. Rakjuk bele Saudabipa Brownát. Nem létezik, azt hittem nem fogom megtalálni. Baking powder. Nézd szép kutya. Hú, ez kemény menet. Egy csomag sütőjükből és 500 ml tej. Utolsó hozzávaló. Jó, teljes lesz. Nem mindegy. Csapó 4. Kezdjünk neki a sütésnek. Azt mondja, első lépés. Válasz szét a tojást. Én választom szét a tojást? Atya világ. Kell egy ilyen. Kell egy ilyen. Ezt külön kéne választani. Így teremtette meg Isten, akkor miért kell külön választani? Ó, megy ez. Vagy nem?
Most lett benne egy kis sárga. Na várjál. Ez így jó. Jaj! Na most mi van akkor, van benne egy kis sárga? Ez a csirkének a meg nem született kutyája. Most az asszonyok ezeket minden nap törik felfele. Mik ezek az asszonyok? Szerintem elhoztam. Ja, van, akkor kiöntöm! Kiöntöttem az udvarra egy tojásfehérjét. Öcsém, ez csak az első lépés. Az első lépés. Faszomos már. Elbaszom. Végül. Megy ez! Ó, Istenkém! Ki ez az ember? Ki ez az ember? Ez az asszonyos ember. Ez utolsó tojást elrontom. Azt elmondjuk az összes károm, az összes fehérje. Ó, én már tudok, Istenem! De várjál, egyet elhoztam. Most 2 tojás fehérje. Ez a sáros. De 3 sáros fehérje. Ilyenkor mi a genyóm van? Ó, mi van akkor, már kidobok egy sárgáját? De ha ezt elbaszom az utolsót, földhő vágom magam. Tojásnak. Most ezzel mit csinálj? Itt van a sárga. Dobjam ki. Amúgy, ez nőknél is így van ez, hogy én minden másodpercen kezet mosok. Hogy már a kuszos kaját tegyük. Kövi lépés. A második. A fehérjéhez egy csipet só és a cukor fele. Nekem nagy csipetem van, nem bokor. 2 csipet teszek. Akkor sárgához ülnék. Elbaszom, anya, megbassza a számat. Pocsékoló. Van a sugar, van a sugar, van a sugar. Kell még a kupahol. Hát ez csak, tudom nyomkálni, akkor tudom. A fehérjét fel kell jó verni. Jó, felverjük a fehérjét. Várjál, hozd meg, hosszabbítal kell. Felverjük jó habosra. Jó habosra. Jaj, nincs meg a feje a gépnek. Hol a fejed, gyermekem? Most találjam meg ebbe a nagy konyába. Ennyi fejt. Ha nem felesek az 50-es flakonba, mert mi még azt is gyűjtjük. Anya, hová tetted a keveret? Elakadtunk Houston. Tarts meg! Na most őszintén, hova lehet tenni egy keveret? Asszukája!
Már a dobozát is megtaláltam, de a keverőt azt még nem. A kisfiú hallom meg! Hát hol a keverő? Faszuka! Már ilyet is találtam, hogy ezt megtekerem. Mondom, megtekerem, az forog benne a lé. Most komolyan, van egy olyan nagy keverő, 50 000 forint, azt én ezzel fogom csinálni? Az Isten, és a kérdezem meg a anyát, legyél a mutató. Nem létezik magadnak kell, neked kell fel. Úgyhogy menjünk is egy. Jel! Úgyse bírnak velem! Már fáj a kezem! Hát ebből nem lesz sose semmi. Faszomat bele! Ennek habnak kell legyen. De olyan, mint egy marik geci. Szomszédok azt hiszik, ölnek megfele valakit, annyira csúnyán teszek, az közben habot verek. Lehet inkább meg kellett volna találni ezt a fejet. Hát meg, hanem ezt így kell. Nők. Sose láttam még így, de azt így kell. Leülök már egy kicsit, már ideges vagyok. Hát mikor már nem leírtottam. Szűn. Anya! Ez már csúcs! Hát hogy lehet az úgy eldugva? Megvan a gecis fej. Verjed meg! Hát ide tudom én nektek hozni, lássátok, hogy keverök én. Jó, habosra! Ez keményabb! Le se esik. Hát én ezt verhettem volna egész nap. Tegyem csak vissza ezt a költöst. Apra. Ezt is fel kell verni. 2 paradicsommal vagytok kitámasztva. Genyauba. Hát már nem bírom, mikor lesz ki. Nő lennék el, nem van kedvem már. Halljak meg és szemet fogok ebből a gofriből. Itt van aminek a spatulája. Remélem ezt valaki megcsinálja 20 percet. Meg itt szenvedek, majd ki tudja hányni. A első pesto. A süstó. El van ezt majd már a kutya kinyalja. Ezt elmossuk. El van mosva. Jó, megkemény egy sáugúr. Mi ez? Fos? Hadd neki most, nem kell. A bánat fogja! Mert nekem paradicsomra kell kitámasztani, le van merülve ez a ravata a telefon. Lekeveri ez a sztor. Ja. Most az kell, a vesztiség kell. És miközben keverődik a busra, adagoljuk a lisztet, meg a tejt. Ó, jó lesz az! De hozzáállnak, de hozzáálltam ezt a kis tejet, víz lesz belőle.
Az a nagy harci helyzet, hogy szerintem még túlságosan ilyen vizenyős. Szóval adok hozzá egy kis lisztet, hogy összefogja, összeérjenek az ízek. Mert én így látom jónak. Ez már nem híg! Asszom a paradicsomba! Most az a teendő. A teendő. Csapó 200. Szóval az a teendő. Szépen ez a gecihez adagoljuk ezt a... Hát a faszom bele! Mondom, szépen adagonként! Ahova geci folyjon bele. Nem is volt olyan kemény ez a mint gondoltam. Fele mellé ment. Ilyenkor nem esik ki, amikor akarom. Mit ír a titkos recept? Ez volt az utolsó. Hozom a gofrisütőt, és kisüssük. Most, hogy kicsit tisztább lett a környezet, bedugjuk ezt a kenyeret. Addig is kikenjük olajjal. Kicsikeny szín. Jaj, kicsit megszaladt. Jaj, már lett olajos, drága Mária. Ez már meleg kenya. Itt van egy menőkanál. Hoppá. Szépen bele töpködjük. Benne. Jó illatok vannak, genyó. Mi vagyok én, séf? Jó illatja van, geci. Közben de ne süljön a süldel. Hol a távirányító? Ez az! Ja, finom Istenem! Ezt már szeretem. Együnk sógót. Nem finom! Második szabály. Névtelenség. De szép! Jaj! Profi! Ráment a geci! Kit érdekel? Mert én csináltam. Az én erőmből van, megeszem! Miért nem álltunk? Sortőkő rám! Zsebre dugott kézzel állok és várom, hogy visszanéz. Tudom, hogy visszafordulsz. Odafigyeljél! Behozom én az egész csillagos reggel. Csak is azért, mert még meg mindenki szeret.
sülni ez a kalács! Jó, haposan! Amúgy innentől már csak sütni fogok, szóval egészség. Sziasztok! Megmutatom, mit csináltam vagy 2 óráig. De bejebb veszem a zenét. Bad girl, you can be my baby mama. When I take you class, you get you for the summer. Mutatom a szettet. Go free! Saját készítésű. Fincsi.